És akkor csomág a porkát is, nézd meg! Emeld föl! Várj, át kell adni jobban. Emeld föl, és akkor elengedi. Hogyha nem jó harapott rá. Harap rá. Jó? Annyira élvezi! Nyújtsd ki a földöt és Egész jó szák, kiszöktem a foga. Na, tedd le már. Dobd ide! Jó! Ne magassan, alacsonyan dob. Szegény, ki vagy fárasztva. Jó! Ne nekem. Nem tudtad becsapni. Hoppá! Mennyire fáradtam? Ő is el lesz szerintem estére. Hoppá!